Most itt vagyunk az Európai Parlament épületében, és a Petíciós Bizottságnak az ülésére készülünk, ahol az a petíció került tárgyalásra, amely az új beruházások kapcsolatban került először az Európai Bizottság elé, utána pedig a Petíciós Bizottság elé, és az a tétje, hogy a Petíciós Bizottság, mint parlamenti bizottság kimondja, hogy az Európai Bizottság nem mindenben járt el az uniós jognak megfelelően a győri audi beruházással kapcsolatban, ahol egy Natura 2000-es területre és egy LIFE program által támogatott területre kerül beépítésre az Audinak az legújabb magyarországi gyárba. És azt várom, hogy hasonló eset többet ne forduljon elő kelet és Közép-Európában. Hasonló eset volt, csak abban az eljárásban az Európai Bizottság nem járult hozzá be. Volt 2009-ben Portugáliában, amikor hasonló beruházásra nemet mondott, mert nem volt megfelelő az alternatív helyszínek vizsgálata, és volt két olyan eset Németországban, az egyik a Lübecki repülőtér, a úgynevezett Trubbach ügy, amikor egy katonai területet ipari parkká akartak nyilvánítani, és a bizottság nem mondott. Az Európai Parlament Petíciós Bizottság ülésén lehetőségem volt 5 percben felszólalni. Elmondhattam röviden a problémát, és született egy olyan döntés, hogy nyitva hagyják a petíciót. Az Európai Parlament Környezetvédelmi Bizottságának átadják, mint szakbizottságnak az ügyet, és kérik a véleményüket, illetve bevonják az Európai Ombudsmant is annak a vizsgálatában, hogy uniós jognak megfelelően adott-e véleményt az Európai Bizottság az Audi beruházás vonatkozásában, amely alapján kiadták az engedélyt és az gyár felépült. Ennek a döntésnek nagyon örülök, tulajdonképpen ezt vártam ettől a meghallgatástól, és ez már fél sikernek tekinthető, de én bízom a teljes sikerben is. Teljes siker az, hogy kimondják, hogy az Európai Bizottság nem járt el mindenben az európai jog alapján, és felhívják a figyelmét, hogy a jövőben hasonló hibákat ne kövessenek. Hát ha bevonják az Európai Parlament Környezetvédelmi Bizottságát, akkor ott kérhetnek tőlem információkat, és utána pedig újra a Petíciós Bizottsághoz kerül, ahol lehetőségem lesz felszólalni, még az Århuszi Egyezménynek a központjához tudok fordulni, ahol törvénytelenségeket vizsgálnak, hogy az Århuszi Egyezmény betartják-e a tagállamok, jelen esetben Magyarország. Ebben az esetben, az Audi eljárás esetében egyáltalán nem tartották be. Még azt hozzá kell tennem, hogy a úgynevezett Århus jelentést, amelyet minden tagállamnak minden évben be kell nyújtani, Magyarország 3 éve nem nyújtotta be, és a úgynevezett Århus Bizottság, amely civil szervezetekből áll, az pedig 3 éve nem ülésezett. Tehát Magyarország ezt a nemzetközi egyezményt, amelyet közel 150 ENSZ tagország ratifikált, nem tartja be. Tulajdonképpen ez a meghallgatás is rámutat arra, hogy nem csak magyar állampolgárok vagyunk, hanem uniós állampolgárok, és az uniós jogadta lehetőségekkel élni kell, és ezt ajánlom minden magyar állampolgárnak.